Mindenki ott nézi, fiat, hogy néz. Hát de mit jársz? Mit jársz? Hát de finom vagy a párizsi. Jaj, de finom. Elveszem. Maradj a közepébe vele. Elveszem. Ne dobd le. Júj, de finci. Éti finci. Ügyes vagy, ügyes. Lehet, hogy Isten. Azt is kapd be. Szabagét. Na jó. Hoppá. Nézd csak. Zabag, hoppá, már a hajába is van. Ilyen, már mindegy mentem ma neki. Pillanat alatt úgy lerombolt a saját magát. Csicsa is, mint egy... Amúgy csitták, ez a csita, a majom. Csak elnevett, azt hisz, hogy elveszed. De nem veszem És meg. félkiadtak is. Szépen. Így nem eszem meg. Így, nézd csak. Nem kell több. Ilyen fej. Szépen. Úgy, ez a tiétek, Andi? Aha. Szépen. Igen, ha azt megetted az összeset.